A Pannon Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket. Ma november 21-e Olivér napja van. Ma van a televíziózás világnapja. 51 éve Budapesten felavatták az Erzsébet hidat. 321 évvel ezelőtt Párizsban megszületett Voltaire francia író és filozófus, a francia felvilágosodás korának kiemelkedő alakja. Most pedig következzenek a nap legfontosabb hírei. Terrorelhárítási gyakorlatot tartottak ma Belgrádban. A NATO főtitkár után ma Donald Tusk tárgyal Szerbiában Alexander Vučićjal. Európa több országában is növelték a terrorfenyegetettség szintjét. Több ország határán szigorúbban ellenőrzik a migránsokat. 15 hektárról lopták el a kukoricát a Györgyén és Nagyfény közötti mezőgazdasági területen az elmúlt napokban. Véget ér az enyhe ősz, jövő héten helyenként havazásra is lehet számítani. Pajzs 2015 fedőnévvel az eddigi legnagyobb és legátfogóbb terrorelhárítási gyakorlatot tartották meg ma Belgrádban. A gyakorlatban a rendőrség, a katonaság és a különleges egységek tagjai vettek részt. A cél pedig annak bizonyítása volt, hogy Szerbia felkészült egy esetleges terrortámadásra vagy bármilyen biztonsági fenyegetésre. Kommandósokra almozták meg a belgrádi Szerbia palotát szombaton. A fegyveres erők tagjai helikopterről ereszkedve próbáltak behatolni a tuzdráma helyszínére. Fegyverropogástól volt hangos a szerb főváros. Pajzs 2015 fedőnévvel terrorelhárítási gyakorlat miatt mozgósították a különleges egységek tagjait. Možemo to zajednički raditi da svaka od ovih jedinica dobije svoju ulogu u rešavanju krizne situacije. A gyakorlat során túszmentő akciót, taktikai egyeztetést, a terroristák rejtek helyének felderítését, valamint az elkövetők elfogását is bemutatták. A szimulált veszélyhelyzeteket a szárazföldi, a légi és vízi egységek bevonásával mutatták be. Alexander Vučić szerb miniszterelnök úgy véli, Szerbia képes lenne megvédeni magát egy esetleges terrortámadással szemben. Mislim, da su građani Srbije mogli da vide da su naše jedinice izuzetno dobro obučene, spremne, da ti ljudi veoma vredno rade. Ja sam im svima zahvalan. Danas je učestvovalo više od 700 ljudi u ovoj vežbi i veoma je važno što se pokazalo jedinstvo i u sadejstvu, dakle, naših vojnih, policijskih i bijinih snaga. A kormányfő hangsúlyozta, 10 millió eurót különítenének majd el a haderő fejlesztésére. Dakle, imamo malu vojsku, imamo malu policiju, veoma sposobnu vojsku, veoma sposobnu policiju i veoma sposobnu bezbednostnu informativnu agenciju. Da li uvek to može da bude bolje? Može. Da li ima i onih koji još nisu to sasvim ili na najbolji način razumeli? Sasvim sigurno da ima. Ali ovi ljudi su danas, čini mi se, na izvanredan način pokazali da je Srbija sigurna, da je Srbija bezbedna. Szerbia a párizsi merényletek után megnöveli a biztonsági készültséget, erősíti a hírszerzést, és figyelemmel kíséri a szélsőségekkel vagy terrorizmussal összefüggésbe hozható folyamatokat. A szerb belügyi szervek továbbra is követik a migránsok mozgását és tevékenységét annak érdekében, hogy senki se hozzon robbanóanyagot vagy fegyvert az országba. Az Európai Tanács elnöke Szerbiában tárgyalt ma Alexander Vučić miniszterelnökkel. Feltehetően az uniós csatlakozási tárgyalások első fejezeteinek megnyitása, a migránsválság és a terrorizmus utáni helyzet is napirendre került. Donald Tusk egy nappal a NATO főtitkár után érkezett az országba. Ez is azt mutatja, mekkora jelentősége van a terror és migráns kérdés megoldásában a Balkánnak, illetve a térségben lévő EU tagjelölt országoknak. Tusk Belgrádból Albániába utazik, majd ahol Edi Rama kormányfővel találkozik, valamint még ugyanazon a napon Macedóniát is meglátogatja, hogy az ottani államfővel és miniszterelnökkel üljön tárgyalóasztalhoz.
Ideiglenesen szigorított határellenőrzést vezetett be a román határrendőrség a román-magyar határon. Ők a terrorfenyegetettség miatt nem engedik be a háborús övezetből érkezőket. Szerbia, Macedónia, Horvátország és Szlovénia pedig a gazdasági migránsokat fordítja vissza határairól. A szigorú intézkedések miatt egyre több szíriai menekült repül Mauritániába, hogy a szaharai útvonalon folytassa útját Európába. A nyugat-balkáni migráns útvonalon fekvő országok bejelentették, ezentúl csak a háború sújtott övezetekből érkezőket engedik be, a gazdasági bevándorlókat nem. A szerb-macedón határon a bejelentés óta 20%-kal csökkent az odaérkezők száma. A befogadóközpontokban az utóbbi 24 órában 4000 embert vettek nyilvántartásba. A szigorítások ellenére azonban még mindig rengetegen indulnak útnak Európa felé, de sokan más útvonalat választanak. It's very difficult to come. To leave his home, to leave his family, but people can't do anything. There is a very bad place, it's very bad situation. Szerbia szigorú biztonsági ellenőrzések mellett ezentúl az állampolgárságot is figyeli. Csak a szíriai, iraki vagy afgán állampolgároknak biztosít menedéket. Az utóbbi három csoportból is csak azoknak, akik rendelkeznek görög vagy macedón regisztrációs papírokkal. A szerb-horvát határon olyan illegális bevándorlók is vannak, akik azt állítják, hogy fegyveres konfliktus sújtott övezetből érkeznek, mégsem engedik őket tovább az Európai Unió területére, mert nem tudják igazolni származásokat. Ez a nevét nem vállaló férfi is azt állítja, hogy a mészárlás elől szökött el Irakból. Because they have a civil war in there, and the people is always killing there every day. Maybe one of the closest friends, maybe family, everything. Just need one of your friends die every day. You get, when you live there, you get used to it. When you saw a friend die in front of your eyes. A cseh kormány állami integrációs tervet fogadott el, amelynek két szakasza lesz. Az elsőben a háborús menekültek 12 vagy legfeljebb 18 hónapot táborokban tartózkodnak, ahol megtanulhatják a nyelvet és megismerkedhetnek majd a cseh társadalmi berendezkedéssel. A második szakasz pedig a társadalomba való beilleszkedés folyamata. Norvégia pedig megszigorította a bevándorlási szabályait. Az északi állam a jövőben gyors és egyszerűsített eljárásban utasíthatja el a védelemre nem szoruló menedékkérők beengedését. Oszló a múlt héten előterjesztette a szigorításra vonatkozó intézkedéscsomagot, amelynek rendelkezései pénteken léptek életbe. A szigorítást követően a Skandináv Ország Bevándorlási Hivatala megtagadhatja, hogy olyan menedékkérőket fogadjon, akik biztonságosnak tekinthető állambéli tartózkodási engedéllyel rendelkeznek. Több mint 2000 gazdasági bevándorló feküdt le a sínekre a macedón és a görög határ között. Azért akadályozzák a vonatforgalmat, mert nem kaptak rá engedélyt, hogy belépjenek Macedóniába. A helyi sajtó azt írja, a tiltakozó migránsok készek éhségsztrájkba is kezdeni, ha a macedón hatóságok nem engedik át őket az országon. Egyre több bevándorló van a macedón-görög határnál, mivel Athén tovább engedi a szigetekről érkezőket. A gazdasági bevándorlók többsége Bangladesből, Iránból, Szomáliából, Marokkóból, Kongóból indul útnak. Macedónia jelenlegi hivatalos álláspontja, hogy csak azokat az embereket engedi be az országba, akik Szíriából, Irakból és Afganisztánból, azaz háborús övezetből érkeznek. Ugyanígy tesz Horvátország és Szerbia is. A legmagasabb szintre emelték a terrorfenyegetettség mértékét Brüsszelben. A belga fővárosban nem jár a metró, sok múzeum bezárt és foci meccseket is töröltek. A kormány nagyobb létszámban rendeli az utcákra a biztonsági erőket és telefonos forró drótot is létrehozott, amelyen bárki érdeklődhet a helyzetről vagy tanácsot kérhet a központi krízisközponttól. Mindenfelé fegyveres rendőrök és katonák Brüsszel utcáin. A főtér bejáratánál járókelőket vizsgálnak át. Az épületek ablakaiban mesterlövészeket telepítettek. A metróforgalom lezárva. A belga főváros körzetében nagyon komoly a terrorfenyegetettség mértéke. Ez a szint közvetlen veszélyt jelent. A múlt pénteki párizsi támadásokat követően Franciaországban szükségállapotot hirdettek, míg a rendőrség a támadások mögött álló terrorista hálózatot kutatja Franciaországban és Belgiumban.
A terrorakció szervezői és végrehajtói közül ugyanis többen belga állampolgárok. Az egyik feltételezett elkövető, Salah Abdeslam, még szökésben van. Párizsban november 30-áig hosszabbították meg a gyülekezés tilalmát. A belga fenyegetésértékelési elemző testület, az OCAM, november 17-én Belgium egész területén a korábbi kettes fokozatról komoly fokozatra emelte a terrorfenyegetettség szintjét. Ezt Brüsszelben most tovább emelték a negyedikre, a legmagasabbra, ami korábban még nem fordult elő. Az ország több területén viszont maradt a harmadik szintű besorolás. Az intézkedés azt követően lépett hatályba, hogy a belga igazságszolgáltatás terrorizmussal vádolt meg egy Belgiumban őrizetbe vett szemét a Párizsban november 13-án történt merényletekkel összefüggésben. Nevét nem hozták nyilvánosságra. Ő már a harmadik ember, akit a párizsi merényletekkel kapcsolatban vád alá helyeztek. Felhívták a lakosság figyelmét arra, hogy kerüljék el azokat a helyeket, ahol nagyobb számban csoportosulnak emberek. Szombatra és vasárnapra a teljes metróhálózatot lezárták a forgalom elől, a villamos és buszjáratok ugyanakkor üzemelnek. Brüsszelben a Párizshoz hasonló terrortámadásra készülnek. Charles Michel, belga miniszterelnök arról számolt be, hogy több elkövető által több helyen előkészített potenciális merényletkísérletről szereztek tudomást. A svéd rendőrség csütörtökön őrizetbe vett egy terrortámadást tervező iraki férfit, akit már két napja kerestek országszerte. Ezzel azonban még nem szűnt meg a veszély, mert a mintegy 10 fős csapat még szabadlábon van. Itt az 5 közül 4. fokozatra emelték a terrorfenyegetettség szintjét. A magyar kormány is újra szabályozta a terrorkészültségi intézkedéseket. A határozat szerint egyebek mellett létrejön a terrorellenes koordinációs bizottság, és 4 terrorkészültségi fokozatot lehet életbe léptetni, amelyekből a 4-es az alacsony, az 1-es pedig a kritikus fokozat. Az EU egyességre jutott a határok fokozott védelméről is. Minden utasra, így az európai állampolgárokra is szigorúbb ellenőrzés vár az uniós országok határain. Egy héttel a párizsi terrorcselekmények után újabb támadásokkal fenyegette meg a francia fővárost az Iszlám Állam nevű terrorszervezet. A Twitteren és a szervezethez kötődő honlapokon megjelentetett videóüzenetében. A felvétel szerint a várható merényletek még a 2001. szeptember 11-i amerikai támadásoknál is sokkal rosszabbak lesznek. A pénteken közzétett 6 perces videóban, amelynek a Párizs romokban címet adták, többek között az összeomlott Eiffel-torony látható. A legvégén megjelenő két férfi szóban is megerősíti a fenyegetést, majd hangsúlyozzák, hogy François Hollande köztársasági elnök többé nem érezheti magát biztonságban, saját hazájában sem. 3 napos gyászt és 10 napos rendkívüli állapotot hirdettek Maliban a bamakói támadások után. A pénteki túsz drámában legalább 27-en vesztették életüket. Az áldozatok között 3 kínai, 1 amerikai és 1 belga állampolgár is van. Helyi beszámolók szerint a szálloda vendégei közül sokan külföldi cégeknél dolgoztak. Az ENSZ élesen elítéli a terrortámadást, az Amerikai Egyesült Államok pedig könyörtelen harcot hirdetett az elkövetők ellen. Péntek reggel 170 embert ejtettek túszul az iszlamisták egy luxus szállodában, Mali fővárosában. A Radisson Blue Hotel Bamako központjában van, néhány kilométer az amerikai nagykövetségtől. Szemtanúk szerint a fegyveresek emeletről emeletre foglalták el az épületet, és mindenkitől azt követelték, idézen a Koránból. A támadást egy Al-Qaidához köthető szélsőséges iszlamista csoport, az Al-Murabitun vállalta magára. Sajtóértesülések szerint a rendőrségi túszmentő akció során 13 terroristát öltek meg. A mali katonai erők mellett részt vettek az amerikai és a francia speciális egységek is. A több órás dráma után kimentették a túszokat, a szélsőségesek azonban továbbra is ellenálltak a biztonsági erőknek, a hotel felső emeleteire vonultak és elbarikádozták magukat. Azt követelték, engedjék szabadon a szervezet mali börtönökbe zárt tagjait, és szüntessék meg az északi országrész elleni akciókat. Az Al-Murabitun terrorszervezetet 2 éve alapították. Élén az Al-Qaida volt tagja, Mukhtar Belmukhtar algériai dzsihadista vezér áll, akit több országban régóta keresnek.
Ez a szervezet már több hasonló akciót is végrehajtott. Tavaly márciusban egy bamakói étteremben gyilkolt. Áprilisban az ENSZ békefenntartó missziója ellen követett el öngyilkos merényletet, augusztusban pedig egy szállodát vett ostrom alá Mali északi részén. Az országban 3 éve tart a politikai válság. 2012-ben egy lázadás robbant ki az őslakos tuaregek körében, mert úgy érezték, a kormány marginalizálja őket. A térségben működő iszlamista csoportok bekapcsolódtak a fegyveres küzdelmekbe, és elfoglalták Mali teljes északi részét. A kormány teljesen hatástalannak bizonyult, nem tudta feltartóztatni az iszlamisták északi térnyerését. A lázadók 2013 elejére offenzívát indítottak az ország középső része ellen, ami azzal fenyegetett, hogy hamarosan Bamakót is elfoglalják, és uralmuk alá kerül az ország. Ekkor döntött Franciaország úgy, hogy beavatkozik. Tizenöt hektárról lopták el a kukoricát a Györgyén és Nagyfény közötti mezőgazdasági területen az elmúlt napokban. A termelők szerint 2,5 millió dináros kár keletkezett, a rendőrség egyelőre nem lépett az ügyben. Az illetékesek azt mondják, ekkora mértékű lopást korábban nem tapasztaltak a környező termőföldeken. Hol a hőtje a nyomokat, ahogy néztem? Csalódottan mutatják a lopás nyomait az állami földterület bérlői. Péntek reggel kiérkezésükkor vették észre a hatalmas kárt. Kis Attila termelő szerint 2,5 millió dináros a veszteség. Kilophatta, arról fogalmam sincs, hogy kilophatta. Egy nagy kombája morzsolták le a kukoricámat. Tegnap, mikor kijöttem, akkor nagy hanyattesésre láttam, hogy lemorzsolták. 6 sort hagytak meg, valójában itt 12 sort, arra följebb meg 6 sort hagytak meg a szélén. Valószínű, hogy ne legyen látható arra az oldalról, hogy le van morzsolva a darab. Olyan 15 hektárnyit vittek el. A kis család értesítette a rendőrséget, de az ügyben eddig nem volt előrelépés. Az úton szétszóródott kukoricaszemek azt bizonyíthatják, hogy a tettesek éjszaka rossz látási körülmények között követték el a lopást. A mi gépjeink viszonyítva egy 6 óra hossza alatt le tudják csinálni, mert jó helyt van, betonon áll a kamion, ahová bírják pakolni, nem kell bemenni a földre, semmi se. Tehát 6 óra hosszai munka, és be van fejezve. Ja. A mögöttem látható területen lévő kukoricát még a tulajdonosok takarították be. Azonban a tolvajok más módszert alkalmaztak, hiszen az itt látható területen meghagyták a kukoricák szárait, véletlenül azért, mert siettek. 15 hektárnyi kukorica veszett oda. Kis Árpád, a Szabadkai Paraszt Egyesület elnöke szerint ekkora mennyiségű terményt vélhetően szervezetten tulajdonítottak el. Nagyon meglepetésként érintett az végeredményben, mert olyan, hogy kis gazdák, vagy nem csak gazdák, hanem inkább a szociális réteg, ugye, hogy pár zsák kukoricát ellop, vagy leszed akár egy félholdat is, vagy mit tudom, tehát a parcellának a közepét meglopják, vagy megszedik, tehát olyanokat már hallottunk. Tehát ilyen elképesztő méretű, ekkora méretűt még nem hallottam, szóval mi környékünkben ilyen nem volt még. Ön szerint szervezett lopásról van szó? Hát ahhoz képest, ugye, tehát, hogy a nyomokra ítélve, meg ekkora mennyiséget, nagyon rövid idő alatt, ugye, hogy nem látták a környékbeliek, tehát ez csak többen voltak, úgyhogy ez egy nagyon szervezett műveletek lehettek. Az ügyről tájékoztatták Maglai Jenőt, Szabadka polgármesterét is, aki ígérete szerint hétfőn foglalkozik majd az üggyel. Kis Vilmos termelő arra kéri a polgárokat, hogy amennyiben bárki érdemi információval tud szolgálni a Nagyfényt és Györgyént összekötő út mellett történt kukoricalopásról, jutalom ellenében hívja a 064 294 24 30-as mobiltelefonszámot. Véget ért a meleg őszies időjárás. Egy hidegfrontnak köszönhetően a hőmérséklet a következő napokban jelentősen visszaesik. Már ma megkezdődött a lehűlés, hiszen a maximum hőmérséklet csak 7 Celsius fok volt, míg az elmúlt napokban 20 fok körül alakult a hőmérséklet. Megérkezett a lehűlés hideg széllel és esővel. Azt mondják a meteorológusok, hogy a jövő héten még lejjebb fog csúszni a hőmérő higanyszála, mégpedig hajnalban -3, -4 fokokat mérhetünk, napközben is csak +2, +3 fok lesz. Esőkabátban és esernyővel közlekednek az emberek az utcákon.
Szombaton egy hideg betörés következett be, több településen sok eső, Magyarországon pedig a magasabban fekvő helyeken havas eső is volt. Elsősorban hidegfronti hatások érvényesülnek az elkövetkezendő napokban. A szeles idő ingerültséget, nyugtalanságot okozhat, és tovább rontja hőérzetünket, vagyis a 7 fokot 5-nek érezhetjük. Néhányan azonban örülnek a hideg érkezésének, és már a havazást is várják. Várjuk, hogy essen a hó? Igen. Csinálunk majd hóembert, meg fogolyozzunk, úgyhogy nagyon várjuk. Már most visszaesett a hőmérséklet, illetve jövő héten mínuszok lesznek. Fölkészültek a térre? Szóval. Mindent beszereztek, ami kellett? Mindent. Minden van. Szénfa, gumicsizma, kabát, sapka, sál, minden van. Egyeseknél alvászavarok, fejfájás és még görcsös panaszok is jelentkezhetnek a hideg idő érkeztével. Ma már majdnem mindenkinek van, már gyerekek, bölcsődés gyerekek, ti már valami van, mert ez, a világ, ez az idő is már nem normálisan folyik, mert novemberben, hogy legyenek ilyen melegek, meg itt azelőtt szeptemberben hidegebbek voltak. A jövő hét elején a hajnali minimumok -2, -3 fok körül alakulnak, és nappal is csak 4-5 fok körüli maximumokat mérhetünk. A hét hátralévő részében pedig tovább csökken a hőmérséklet. A jövő hét derekán pedig helyenként akár hóra, havas esőre is számíthatunk. Horvátországban, Szlovéniában és Bosznia-Hercegovinában lehullott az első hó. A november első felében szokatlanul meleg idő után ma leesett az első hó a régió több országában. Horvátországban a hó és az erős szél fennakadásokat is okozott a Zágráb-Rijeka autóúton. Szlovéniában az alacsonyabban fekvő területeken 5-15 cm-es hótakaróra számítanak. Nézzük, mi lesz még a híradóban. A holokauszt 70. évfordulója előtt tisztelgett a Vajdasági Magyar Helytörténeti Egyesület. Baba bőrzét tartottak ma Csantavéren. A zentai gazdák arról értesítették a magyar mozgalmat, hogy illetéktelen személyek megkezdték azoknak a földeknek a beszántását, amelyeknek bérbeadását Ceglédi Rudolf zenta polgármestere 2015. október 14-én meghozott határozatával elhalasztotta, áll a magyar mozgalom által kiadott közleményben. Sándor József a magyar mozgalom mezőgazdasági szaktestületének koordinátora, és Zsoldos Ferenc a magyar mozgalom zenta községi csoportjának koordinátora, arra szólította fel Zenta polgármesterét és a mezőgazdasági minisztérium államtitkárát, hogy azonnal tegyék meg a lehetséges és szükséges jogi lépéseket, írják a közleményben. A földművesek az önkormányzat illetékeseit is értesítették a történtekről, akik azonnal meg is tették a szükséges lépéseket, reagált Zenta polgármestere a magyar mozgalom közleményében foglaltakra. Ceglédi Rudolf elmondta, az esetről a csőszolgálat és a mezőgazdasági felügyelő is jegyzőkönyvet készített, amelyet továbbítottak az illetékes szerveknek. A község vezetője hozzátette, péntek délután a termelők jelentették, hogy valakik illetéktelenül elkezdték szántani az egyelőre nem kiadható állami földterületeket. A csőszolgálat rögtön cselekedett a polgármester szerint. Kimentek a helyszínre, lefényképezték a traktorok rendszámát, a jegyzőkönyveket eljuttatták a városházára. Ezeket továbbították a rendőrségnek, valamint szóltak a Törökkanizsán élő mezőgazdasági felügyelőnek is. A mezőgazdasági felügyelő asszonnyal megegyeztek, hogy a mai reggel folyamán megkezdik a terepszemlét. Ez meg is történt, a járművet az önkormányzat biztosította, tehát elmentünk, a felügyelőnőjét elhoztuk Zentára, és 9:30-ban megkezdődött a terepszemle, ahol ő is egy jegyzőkönyvet készített, ez a jegyzőkönyv eljut az állami földek tulajdonossághoz, tehát a minisztériumhoz, és hétfőn folytatódnak a dolgok tovább. A magyar nyelvű felsőoktatás fejlesztése és aktív szerepvállalás a magyarországi intézményekkel karöltve, ezek lehetőségeiről tanácskoztak a Szabadkai Magyar Tannyelvű Tanítóképzőkaron. A résztvevők előadást hallhattak a Budapesti Corvinus Egyetem zentai kihelyezett tagozatának elmúlt 20 évéről, valamint az Óbudai Egyetem szabadkai kihelyezett mesterképzéséről is. Vajdaság érintetlen területnek számít, ha a Kárpát-medencei magyar térségekben megvalósult intézményfejlesztésekre gondolunk. A konferencia résztvevői ezen szeretnének változtatni.
Az Emberi Erőforrások Minisztériuma együttműködésről szóló mintatervet hozott létre, amely a Kárpát-medence felsőoktatási intézményeit érinti. 2016-tól az egész térséget felölelő ösztöndíj program indul. Azokat az oktatói csereprogramokat fogja támogatni ez a program, ez az ösztöndíj program, amelyekben olyan tanár kollégák érintettek, akik a határon, anyaországból a határon túlra oktatnak át, vagy pedig esetleg Kárpát-medence területén belül átoktatnak más intézményekbe. A magyar kormány arra törekszik, hogy a külhoni magyar térségek egy egységes felsőoktatási térbe rendeződjenek, mondta Bali János, a Nemzet Stratégiai Kutatóintézet igazgató helyettese. Ehhez forrásokat is biztosít az anyaország. Hallgatói ösztöndíjak, tudástranszfer, tehát különböző képzéseket tud az anyaországból a külhoni területekre vinni, oktatókat tud esetleg határon túl mozgatni, tehát ennek a támogatása része a magyar kormányzat stratégiájának. A vajdasági felsőoktatási intézmények eddig háttérbe szorultak, nem ápoltak különösebb kapcsolatot sem anyaországi, sem más kárpát-medencei oktatási intézményekkel, véli Korhec Tamás egyetemi tanár. Nem csak az együttműködés magasabb szintre való emelése a cél, hanem az is cél, hogy ez az együttműködés hiánypótló legyen, hogy olyan területeken valósuljon meg, amelyek lehetővé teszik ezt a kitörést, tehát a tudáson keresztüli kitörést, az itthonmaradást, az itthon való boldogulást, a Kárpát-medencében történő boldogulást. A budapesti Corvinus Egyetem zentai kihelyezett tagozata 20 évvel ezelőtt hiánypótló célból indult. Akkor a térség meghatározta igényeit, és ehhez kerestek egy anyaintézményt. Ma pedig már nekünk kell nézni a szükségleteket, nézni azt, hogy milyen alapokon, milyen hallgatói alapokon, milyen cél tudunk itt elérni, figyelembe véve a munkaerőpiacot, a partnerintézményeket, illetve a térségünk Európai Uniós fejlesztési útját. A konferencián pozitív példaként mutatták be az Óbudai Egyetem szabadkai kihelyezett mesterképzését is. Ünnepélyes keretek között nyílt meg ma délelőtt a zentai Royal szállóban a Zenta Kollégium. Az intézmény a Lakiteleki Népfőiskola szervezésében a miniszterelnökség, az Emberi Erőforrások Minisztériuma és a Hungarikum Bizottság támogatásával kezdte meg munkáját. Azért van egy erős társadalmi közösségi támogatottság. A Zenta Kollégium a térség magyarsága értékeinek, kulturális és szellemi állapotának felmérését tűzte ki céljául. A zentai, a Lakiteleki Népfőiskola 10. ilyen kollégiuma a Kárpát-medencében. Ezek a kollégiumok értéket lajstromoznak, házról házra járnak, magyar családokhoz mennek, és a Hungarikum törvény alapján gyűjtjük össze, veszük lajstromba azt a tudást, azt a teljesítmény, amelyik jellemző egy-egy település az ott élőkre. A Lakiteleki Népfőiskola által szervezett kezdeményezés keretében több régióban már korábban megkezdték az értékek feltárását. Az eddigi tapasztalatok igen pozitívak. Az eddigi tapasztalatok igazából azt mutatják, hogy az emberek várnak minket, megnyílnak. Nagyon fontos, hogy magyarországi diákok is részt vesznek a kutatásban. Sokszor az a tapasztalat, hogy nekik könnyebben megnyílnak, mint a helyieknek. A munka során a kérdőíves lekérdezés és a mély interjú módszerével történik az adatgyűjtés. 31 fiatal van benne. Végzős egyetemisták, doktoranduszok, tehát szakemberek, a néprajz, szociológia, szociográfia értő emberei. Egy részét meghívásos alapon, a kemény magot, a másik része pedig pályázati úton, tehát közhírré tétetett, és aki jelentkezett, azok közül került be a másik része. Az illetékesek tervei szerint a több fázisban elvégzendő munka eredményei a következő év második felében összegző kiadvány formájában is napvilágot láthatnak majd. A holokauszt 70. évfordulója előtt tisztelgett a Vajdasági Magyar Helytörténeti Egyesület. Hagyományos őszi szakmai napjukat a Zsidó és Magyar Sorsa 20. században Vajdaságban címmel szervezték meg. A konferenciát Topolya Község Múzeumában tartották ma.
könyvbemutatóval indult a Vajdasági Magyar Helytörténeti Egyesület őszi szakmai napja. A szabadkai zsidóság múltját, kulturális és gazdasági életét, valamint tragédiáját bemutató kötetet a szerzők méltatták Topolya Község Múzeumában. Az intézmény társszervezője volt a helytörténeti konferenciának. Az Élettől az életig a Holokauszton át című kötet bemutatójával színesítettük ezt a mai konferenciát, és Vicsek Károly filmrendező úr is jelentkezett, aminek szintén nagyon örültünk, mert ő készítette egy filmet a szabadkai zsidóságról. Az értekezések során a zsidó közösségek történetét dolgozták fel az előadók, a többi között Csantavér, Bezdán, Zenta és Topolya vonatkozásában. A második világháború szörnyűségei többek között azt idézték elő, hogy Topolyán ma már nem létezik zsidó közösség. Ami talán a 44-es magyar hidegnapok és a zsidók eltűnésében közös, az, hogy az egyik nagy gyűjtőtábor, az a Bajsai úti tábor volt. A zsidókat is annak idején ott gyűjtötték össze, aztán hozták Topolyára, majd később Szabadkára, majd onnan utána Bajára, és hát ugye nagyon-nagyon sokan aztán Auschwitz irányán vették az irányt, és hát tudjuk, hogy Auschwitzből bizony nagyon-nagyon kevesen tértek vissza. A konferenciára Vajdaság több településéről érkeztek történészek, helytörténészek, vendégelőadók. Igyekszünk mindig újabb kutatási eredményeket megmutatni azokat a szerzőket, akik eddig az úgymond íróasztalnak írtak, helyet biztosítani nekik, hogy ezek az írások jelenjenek meg, hogy tudjanak arról, hogy itt magyarok élnek és éltek, és ugye élni is fognak. A szakmai nap második részében a 44-es és 45-ös vajdasági magyar ellenes vérengzések legújabb kutatási eredményeit ismertették. 56-os vetélkedőt szerveztek Szabadkán ma a Városi Könyvtárban. A vetélkedő 10 éve jött létre. Idén az 1956-os Magyar Forradalom és Szabadságharc és annak jugoszláviai vonatkozásai alcímmel rendezték meg. Az 1956-os forradalom és szabadságharc témájában megszervezték azt a vajdasági szintű középiskolás vetélkedőt, ahol 9 csapat mérkőzött meg egymással. A diákok Magyar Kanizsáról, Szabadkáról és Topolyáról érkeztek. Dukai Boglárka és csapata lelkiismeretesen készült a megmérettetésre. Miért érdekelt téged az 56-os forradalom, illetve szabadságharc? Hát a dédnagytatám részt vett benne, mint szereplő, és hát ezért érdekel a verseny. A megmérettetés két fordulós volt. Az első fordulóban a diákok teszteket töltöttek ki, és esszét írtak. A második körben pedig egy interaktív játék várta a versenyzőket. Emelt szintű oktatás formájában tanulók eljöttek. A délutáni váltásban, amikor iskolában voltak, akkor délelőtt bejöttek, és valójában hát nagyon sok szabad idejüket szánták arra. A 27 diák már a felkészülés időszakában megismerkedhetett az 1956-os forradalom és szabadságharc előzményeivel, és az utána történt eseményekkel. Külön öröm számomra, hogy a Nagymártárság Szabadkai Szervezete 10. éve tudja megszervezni most már 8. alkalommal a középiskolás vetélkedőit az 56-os forradalom kapcsán, mivel a magyar történelem egy olyan kérdéses periódusát dolgozza fel, ahol sok kérdés nyitva maradt. A diákok a vetélkedő mellett részt vehettek az 1956-os Szabadság reménye című angol nyelvű poszter kiállításon is. Az első 3 helyen szabadkai csapatok végeztek. A versenyen résztvevő csapatok könyvcsomagot kaptak Magyarország szabadkai főkonzulátusától, amelyeket Gombár szerén a konzul adott át a diákoknak. Emellett minden résztvevő egy tanulmányi úton vehet majd részt Kiskunmajsán, Hódmezővásárhelyen, Opusztaszeren, valamint Budapesten, ahol az 56-os helyszíneket járják majd körbe a diákok. Add el, ami felesleges, vedd meg, ami szükséges. Ez volt a mottója a Baba Bőrzének, amit ma délelőtt tartottak Csantavéren. A használt gyermekholmikból nyílt vásáron már 50 dinárért is meg lehetett vásárolni egy-egy ruhadarabot, de cserélhettek is. Használt babaruhákat, játékokat, sőt gyerekcipőt is vásárolhattak az érdeklődők a Csantavéri Általános Iskola torna termében. Az anyukák és nagymamák örömmel válogattak a ruhák között. A pénztárca kímélő megoldást sokan kihasználták. Ruhákat a kislánynak, meg játékot, ha tanálunk olyat neki karácsonyra.
A Bőrzére számos vajdasági településről érkeztek szülők, hogy eladják gyerekeik kinőtt, de jó állapotban lévő ruháit. Nagyon sok szép kis ruha van, ami a gyerekeknek kimarad, és nem tudják hol. Ez semmi nincs nagyon kihasználva. Ugye drágán megveszik a szülők, és aztán ez kimarad. A gyerekek egy-kettő kinövik a ruhákat. A legtöbb szülő nem egyedül érkezett. A Bácskos útfalvi Nagy Lilla is elkísérte anyukáját, hogy segítsen neki eladni a ruhákat. Gyerekruhákat hoztunk, és azért jöttünk, hogy hogy többet eladjunk. Már több vajdasági település is otthont adott a Bababőrzének. Csantavéren először szervezték meg. Én benne vagyok igazából a Facebookon található Baba Mama Bőrze csoportban, ami egy fantasztikus csoport, és abban segít, hogy anyukák ott egymás között tudják elcserélni, eladni a kinőtt dolgokat, de azt gondolom, hogy egész más, amikor meg tudjuk nézni és meg tudjuk próbálni ezeket a dolgokat. Míg a szülők cseréltek, vásároltak vagy árultak, a gyerekek lufikkal, kifestőkkel és kirakós játékokkal szórakozhattak. Bejutott a döntőbe Novák Djokovic a londoni tenisztornán. A szerb sportoló a vártnál könnyebben 6-3-6-3-ra győzte le ellenfelét, a spanyol Rafael Nadalt. Novák Djokovic mögött karrierje legsikeresebb éve áll. Ezt koronázhatja meg, ha megvédi címét Nagy-Britannia fővárosában az ATP világbajnokság döntőjében. A szerb világ első a ma esti Roger Federer Stanislas Wawrinka párharc győztesével csap össze. Eddig tartott a híradó, a legfontosabb hírek jönnek még egyszer, röviden. Terrorelhárítási gyakorlatot tartottak ma Belgrádban. A NATO főtitkár után ma Donald Tusk tárgyal Szerbiában Alekszandar Vučićjal. Európa több országában is növelték a terrorfenyegetettség szintjét. Több ország határán szigorúbban ellenőrzik a migránsokat. 15 hektárról lopták el a kukoricát a Györgyén és Nagyfény közötti mezőgazdasági területen az elmúlt napokban. Véget ér az enyhe ősz, jövő héten helyenként havazásra is lehet számítani. Köszönöm a figyelmüket! Ha még több hírre kíváncsiak, látogassanak el honlapunkra, a panonrtv.com-ra, ahol riportjainkat, műsorainkat is visszanézhetik. Most pedig megnézhetik az Újvidéki Európa Kollégium tegnapi ünnepélyes megnyitóját, az ismétlés pedig holnap 12:30 lesz. Maradjanak továbbra is velünk, szép estét!